A nagymúltú civil szervezetek mellett napjainkban is születnek újak. Egy közösségi oldalon az egykori győri Bartók iskola növendékeiből virtuálisan megalakult csoport úgy gondolta, kórust alapít, kilép a virtuális felületről a valódi térbe, és dalból épít hidat a különböző generációk között. Ez egy átlagos iskolai tanterem. Ami különlegessé teszi, a benne ülők összetétele. Van itt 20 éves lelkes ifjú, vannak 30-as, 40-es aktív anyukák, alkalmazottak és vállalkozók, és akadnak nagymamák is a padsorokban. Többségük pár hete látta először a többieket, ám csupán pár perc elegendő volt ahhoz, hogy közösségé váljanak, megszeressék egymást. Molnár Gabriella karnagy önzetlenül vállalta a szakmai irányítást. Számára és a résztvevők számára a jutalom egy közösség születése. Most nem vettek ezen, de olyan ezen. De tényleg olyan jó, hogy nem kell fegyelmezni, mert szeretsz a telefonnal, meg egyebek, szóval... Csak az a problémák, hogy melyik sor. Nekem is kikapcsolódás, abszolút.